Jó, jó, oly, ne harapj, ne harapj. Oly, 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 oly. Mi van te póni? Mi van te póni? Mi van te póni? Jó van, na. Jó van, na. Pónika, pónika. Szabad simizni a pónit. Jó van, te. Na. Na. La. Na. Látod ott a kamera? Azt jelenti, hogy csinálnak képet, olyat, ami látszik majd nagyban, hogy mi ketten beszélgetünk. Vagy én hozzá, te pedig gesztussal, ahogy a pónik tudnak, válaszolni. Jaj, hát ez a kezem. Hajjaj! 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 Jaj, de cuki! Jaj, de cuki póni! Jaj, de cuki póni! Kicsi póni! Kicsi póni! Na, füle, füle! Füle, füle! Füle, füle! Jó van! Na! Jól van! Úgy. Hát, nem emeljen fel, mert te nem sejted. Jól van! Nézd, póni! Puff. Jó? Jó, nem szereted. Jó van.